Skribanek Mária született 1935. január 11-én Bácsalmáson. Egy szorgalmas jómódját magának sok munkával megteremtő úgynevezett sváb polgári családba. Ő a nagymamám, 90 éves. Én 35. Ő ennyi idős korára már túlélt egy világháborút. Én egy bevásárlást is alig. Pesti színészek vitték hozzájuk a szép ruhákat, csecsebeséket és cserélték élelemre. Engem meg pesti éhező művészek nézhettek le. Öreganyám skandálta, hogy ruszkik haza, amikor sztrájkolt 56-ban Szegeden. Ő nem tanulhatott tovább, őt a munka várta, és nem az egyetem. Én tanulhattam ugyan, de nem hiszem, hogy ettől több lettem. Van egy diplomám, amivel nagyjából ugyanott tartunk. Döntetlen. Neki volt már 2 gyereke, akiket a semmiből nevelt fel. Nekem egy dundi kutyám van, és azon vacilálok, hogy a lazacos tengeri lófaszos tápot lecserélem kengurura. Ő ennyi idős korára volt már tehetős és nincstelen. Nekem csak az utóbbi sikerült, na nem annyira, mint neki, de ez is éppen elég zavaró. Így hát addig nyúlok magamhoz, ameddig ér a takaró. Neki nem volt szabad választása. Nekem van, csak nem vagyok vele előrébb. Ő tudta, mikor kell csendben maradnia, hogy ne jöjjön éjjel a nagy fekete autó. Mi meg szólásszabadságot kiabálunk, ez már csak ilyen hóbort. Sóhajtozva mondogatjuk, hogy régen minden jobb volt. Apropó, csókoltatom Nagy Imrét, aki látja, adja át. Az ő rendelete alapján akarták kitelepíteni a nagymamát. Éjszaka kopogott az emberség, hogy egérutat adjon. Elmondta, mi készül, a bűntudattól egész fura hangon. Hajnalban katonák jönnek, és másik országba küldenek el. Csak azt vihetitek, ami rajtatok van, és nem érdemes küzdenetek. Így aztán az éjszaka sötétjében Bácsalmásról Szegedre szökhettek. Néma csöndben meneteltek, batyujukban nem volt helye könnyeknek. Elvesztettek mindent, földet, tanyát, házat, nem sírt utánuk más, csak a sok elorozott állat. Rejtőztek katonák elől, a múltjuk nélkül diszkréten, éltek más jó szándékából, névtelenül egy pincében. Egyszer fent és egyszer lent, az élet mint egy mérleghinta. Sok évnyi nélkülözés és munka után 3-szor vették meg a házukat, ebből 2-szer vissza. Osztályidegen. A bélyeg, ami sorsokat megpecsétel, immáron a saját hazájuk nézett rájuk megvetéssel, pedig magyarabbak voltak, mint akik ki akarták telepíteni őket, mondván németek. A hűségüknek és kitartásuknak köszönhetem, hogy én most egyáltalán élhetek. Ide írtam egy sor csendet. De ez nem annak a nemzetnek a csendje, aki nem szólalt fel és hagyta. Ez nem annak az államnak a csendje, amelyik megtette, mert megtehette. Ez nem annak a családnak a csendje, akik beköltöztek egy mástól elvett életbe. Ez az én csendem. Az én csendem, amikor nézem őt és az unokáit, hogy mindenért hálás. És közben arra gondolok, hogy én nem így képzeltem el a rendet. Nincs olyan hitvány, aki ma reszket, pedig egyszer utolér a sorsa minden cselszövőt. Nem felejtem az örökségem, mert a múlt jelent jövőt.